Wait. La la la. La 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 la. Baba, mit csináltok, főztök? Jaj! Baba? Mit főztetek? Mit főzünk? Egg. Nézd, mit csinálnak apáék? Mit csinálnak apáék? Hát mit csinálnak apáék? Panka, mi az? Banán? Banán? Bomba? Az se rossz. Igen? Mondjad, mama? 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 Oké. Panka, papa? Mama? Vagy nem? Puszi? Baba puszi? Hát mit csinálnak ezek? Puszi? Hát mit csinálnak ezek? Mit csinálnak? Panka, adsz egy puszit a Marcinak? Jaj, de szereti. Jaj. Kisebb lendülete. Kaptál puszit? Kaptál egy puszit? Nem volt olyan jó. Hát ez egy nagyon heves puszi volt. Heves puszit kaptál. Heves puszit kaptál. Jól van, semmi baj nincsen. Baba? Ezen tart? Ezen tart? No. Mi a baj? Nem volt jó a baba puszi? Nem volt jó. Ó, szegény meghajmolta a nózidat mi.